Nagyon sok szeretettel köszöntök újra mindenkit a Kisvakond csatornán. Ez a mai videó egy olyan videó szeretne lenni, ami az egyre gyakrabban megjelenő kérdésekre próbál választ adni. Nagyon-nagyon sokan, hála Istennek, most kezdenek el palántázgatni, kertészkedni, és mivel nincs egyáltalán tapasztalatuk, arra gondoltam, hogy összeállítanék igazából a csatornára érkező kérdések alapján egy olyan néhány pontos videót, amelyben felsorolnám azokat a tipikus buktatókat, amik palántázáskor felszoktak lépni, annak érdekében, hogy aki most kezd hozzá, annak ne menjen el rögtön a legelején a kedve tőle, sőt, minél inkább kedvet kapjon, és elsőre sikeres, szép, erős palántákat tudjon nevelni. Hát akkor következzen sorrend nélkül. Kezdjük talán a fénnyel. Hát a fényhiány miatt nagyon gyakori az, hogy megnyúlnak a palántáink, nagyon-nagyon magasra törekednek, vékony, gyenge száruk lesz, olyannyira gyenge és olyan hosszú, hogy sokszor a saját súlyuktól eldőlnek, tönkre mennek. Bizony ezt a fényhiány okozza. Át kell gondolnunk, hogy tudunk elég fényt biztosítani nekik. Erre kiváló megoldás az úgynevezett növénynevelő lámpa, de ugyanúgy jó az ablakpárkány is, viszont erről azért tudnunk kell, hogy nem mindig elégséges. Megmutatom. No, hogy megértsük, hogy a fénynek milyen fontos szerepe van, meg mekkora különbség a bent és a kint között. Most kint vagyok az udvaron, január van, igen borús az idő, ráadásul mindjárt, 5 óra elmúlt, mindjárt 6 óra, és mégis itt kint azt mutatja, hogy 630 lux fényerő van, ez egy alkalmazás, ami ingyen le lehet tölteni. Ugye oda teszem az ujjamat, eltakarom a fényt, akkor már kevesebbet mutat. Tehát gyakorlatilag a telefon fény szenzorát használja arra, hogy nagyjából megmérje a fényerőt. Nem is az a lényeg az, hogy itt kint látjuk, hogy felfut 640-re. Na most azonnal bemegyek, és megnézzük, hogy mennyi az ablakpárkányon. Na most pedig bejöttem a házba, pontosan ugyanakkor, az ablakpárkány mellett vagyok, ugye látható, hogy ott az ablak, és kérem szépen 34-et mutat 600 helyett. Tehát ez jelenti azt, hogy bent. Na most van, aki úgy gondolja, hogy ilyen pici-pici lámpával megvilágítja, és akkor az majd segít. Hát sajnos nem, az lehet, hogy még ennyi se lesz. Tehát a fény, erre nagyon kell vigyázni. Második lenne a locsolás. Sajnos nagyon gyakori, hogy túlbuzgalomból és túláradó szeretetből túllocsoljuk a palántákat. Ilyenkor általában gombabetegségek támadják meg a növényt, és ezek a gombabetegségek leginkább legelőször a szár és a talaj találkozásánál jelentkeznek, és gyakorlatilag a palánta eldől, ezt nevezik palántadőlésnek. Általában ilyenkor tönkre is megy, tehát sajnos ez egy nagyon komoly megbetegedés. Néha azt is észrevehetjük, hogy a palánták teteje kókad, ahogy a képen látjuk. Sajnos ezt is a túlöntözés okozza, és ez is a palánták gyakorlatilag elpusztulásához vezet. Ezért a locsolást ne úgy oldjuk meg, hogy egy bevett időszakban, időpillanatban locsolunk, mondjuk minden este vagy minden reggel, hanem ehelyett emeljük meg az ültető edényt. Ha az ültető edény könnyű, azt jelenti nincs benne víz, öntözni kell. Ha súlyos, nehéz, hiába száraz a teteje, ne öntözzük, azt jelenti van benne éppen elég nedvesség, nincs szükség többre. Harmadik pont, trágyázás és tápoldatozás. Egy fiatal palántának nincs szüksége nagy mennyiségű tápanyagra, mert ő pici. Az viszont tény, hogy a föld, amiben elvetjük a magokat, általában rendelkezik körülbelül 30 napra elegendő tápanyaggal, ezután viszont pótolni kell. Ami nem egyszerű, mert a palánták táplálását nagyon könnyű félresiklatni. A túltáplálás gyenge, megnyúlt palántákat eredményez, ami nem jó senkinek. Ezért én azt ajánlom, hogy házi palántázás esetén a legjobb, ha pici edénybe kezdünk, sejttálcába, vagy valami más pici edénybe 3-4 hétig,
Azután átültetjük egy nagyobb 8-10 cm-es edénybe, esetleg dúsítva egy kis komposzttal. A legtöbb növénynek táplálás helyett a palántaföldben mikoriza gombát ajánlok. Ez segít majd a növénynek egész hátralévő élete során felvenni a tápanyagokat és erőssé tenni. És akkor a hőmérséklet legyen a következő pont. A palánták hőigénye fajonként változó lehet. Vannak olyan fajta növények, amelyek hűvösebbet igényelnek palántakorban, és vannak olyanok, amelyek jóval melegebbet igényelnek, hogy jól fejlődjenek. Általában azonban elmondható, hogy a magok kelésétől egész a székleveleskor végéig magasabb hőmérséklet az optimális. Ha megjelentek az első levelek, akkor jellemzően alacsonyabb hőmérséklet az optimális. Mielőtt bárki hozzá fog bármit nevelni, mivel otthon egy ablakpárkányon nem tudjuk kényünk kedvünk szerint változtatni a hőmérsékletet, érdemes utána nézni a nevelni szánt növények igényeinek, és csak akkor fogjunk bele, hogyha azokat meg tudjuk neki adni. Különben csak fölösleges időtöltés lesz. 5. és egyben utolsó pont az a vetés időzítése. Nem szabad túl korán hozzáfogni. Ez nagyon-nagyon fontos. Ha egy növényt elkezdünk nevelni, az nem fog megállni a növekedésben a kedvünkért, hogy megvárja a jó időt és a fagymentes tavaszt. Túl fog nőni, sorvadni, gyengülni fog, nem kap majd elég fényt benne a lakásban, vagy túl meleg lesz a számára a lakásban, tehát semmi jóra nem vezet, ha túl korán szórjuk el a magokat. Inkább késsünk egy hetet, mint hogy túl korán legyen nagyméretű növényünk. Akinek ez gondot okoz, az megtalálja például a Kisvakond vetési naptárat, ami direkt kezdők részére lett összeállítva, letöltheti a Facebook csoportban, a Kisvakond kertészkedők Facebook csoportban, de bármelyik videó alatt is rákérdezhet. Illetve mindenkinek ajánlom figyelmébe a Kisvakond csatorna lejátszási listáit. Itt van konkrétan olyan lejátszási lista, ahol össze van gyűjtve az összes palántázással kapcsolatos videó, ami minden kezdőnek segítségére lehet. Köszönöm a megtisztelő figyelmet ma is, kívánok mindenkinek egy kellemes hétvégét a továbbiakban. A viszontlátásra!